Ennyi HP-ja? Akkor kétszer meglövöm Sotival? Bazd meg a kurva anyádat! Ez számomra volt egy kiváló ügy. Kiöntöttem, mindjárt hozom. Bazd meg, megint ráment a szájba kurt billentyűzetre a pia! Jó. Próbálom húzni az időt. Jó, beugrott a izé. Nem néz ki. Most Igen. Kiugrik rám. Na jó van, akkor az jó le volt tartva. Van egy pentry. ott is pentri volt. Hát akkor jó van, feles. De azért nem ment volna le. Pillár mögött, sarokpillát. Nem mondtam, de hát. Valahol egy C4 amúgy. De Kaveira rámugrik, haló, dank, mosalgat ki! Jó! Hallod, Újvi, nézz erre a kamerádra. Nem jó a kamera, Újvi. Mert? Úgy néz ki, mint egy... Nézett a kamerára! Nézett a kamerára! Egy pianóablak. Megvan. Van még. Hozó csapatot, és eltűnődtem azon, milyen zéger is volt, hogy úgy éreztem magam, mint egy gyerek. Belepi a beton, az anyát picsáját. Hol az utakon, amikor ütött az utolsó órán. Nem jön vissza már! Ha! Olyan véget Meg ne kellene megváltozni! Halott ferkelek, azt már lehet, nem? Mit csinálsz?
Teljesen kretén, bassz meg. Ez teljesen.